ami fölfeliratú, az kell. Először felállítok egy üveglapot, ami most nem tudom, hogy jól sikerült. Ezután a két poharat pontosan ugyanígy rakom le a üveglaphoz. Hátsóban már benne van a gyertya, az elsőben is átteszem. Aztán megnyitom mind a két gyertyát. Látjuk, hogy mind a két gyertya ég. Most a hátsóra vizet töltök. Nézzük meg, hogy mi fog történni. Mint ahogy látjuk, hiába töltöttem rá vizet, ugyanúgy ég. De ez csak illúzió. Mivel a hátsó gyertyát igazából meg sem gyűjtöttem. Ez azért látszott úgy, hogy a hátsó gyertya is ég, mert az üveglapon eső fény egyik része átjött, a másik rész pedig úgy verődött vissza, mint egy tükörről. Következő kísérletem. Ehhez várnak felsötétség. A neve só-só. Először vizet töltök a pohárba. A pohárnak 3 ml. Ezután körülbelül fél línnyira olajat teszem rá. Ezt fent fog maradni, mert az olajnak a sűrűsége kisebb a vízénél. Kétféle sót hoztam, egy kicsit érdesebbet és puhát, vagy hát nem annyira nagyszeműt. Rászolom a sót a sóolaj keverékre. Egy másikra is szórok, a nem olyan nagyszeműből. Láthatjuk, hogy ez lemerült a vízben. Ez azért van, mert a só nem oldódik az olajban, így nagyobb lett a sűrűsége az olajnak, és nem merült a vízre. Szárunk, akkor mindjárt látható, hogy egy idő után kiszabadulnak a buborékokból, ezért újra felemelkednek a víz vagy az olajnak a felszínére. És itt látható mindent. A következő kísérletben lávalámpát fogunk készíteni. Nem melegedéssel, hanem olajjal, fertőtablettával és vízzel.
csökken, de csak megrázom. Idő után elvileg vissza le kéne menni az aljára, de úgy néz ki, hogy ez a kísérlet most hogy nem akar sikerülni. Különben az igazi lábalámpák is a sűrűség különbség miatt változnak, csak